Szia! Sziasztok! Én Dominik vagyok. Gyertek velem, megmutatom, hogyan telik egy átlagos nap a Kraszko gimnáziumunkban. Szóval ez lenne itt a biológia szaktanterem, ami nagyon szépen fel van szerelve mindenféle eszközökkel azért, hogy átadja nekünk az alapokat, amit meg kell értenünk. Ezen a szaktermen kívül még van nyelvekre is külön, vagy ugye az informatikára, mint mondjuk alapiskolákban. Különböző nyelvet lehet választani nálunk az iskolában, plusz tantárgyként, mint mondjuk a német, francia vagy az orosz. Ez itt az informatika terem, ahol éppen nagyban zajlik a tanulás, de ezen kívül délutánonként is vannak szakkörök erre a tantárgyra is, de ezen kívül vannak a sportokra is. És itt található végül a tornatermünk. A tornatermünkön kívül van egy kis fitnessterem, ahol lehet súlyzókkal edzeni. Negyedikes tanulóként magabiztosan állunk a pályaválasztás előtt. A színvonalas oktatásnak köszönhetően úgy érezhetjük, minden kapu nyitva áll előttünk. Éppen ezért én orvosira készülök, Levente pedig a jogi szakot választotta.